A pornéből egy mugli hangja. Undorító az az életvitel, ami itt megy ebben a kis országban. Hogyha nincs pénzed, nem adsz borítékot, akkor megdögölhetsz a kórházban. 2026-ban Magyarország, ahol iskolák és óvodák omlanak össze. A faszon politika megy mindenhol, hogy ez meg az a kormány lesz megdöntve. És ahogy közeledünk a várva várt x-elés felé, jövök rá a valódi dolgokra, hogy milyen kiábrándító az otthonom. Ezt tapasztalom 26 éves koromra. Egyik politikus így köpköd, a másik meg így hazudik a másik családról. Ez ezt mondta, az meg az, de hát ki a faszom kért ennek a szavából? A csapból is ez folyik, hogy szavazza Fideszre, vagy szavazza Katizára. Szerintem kurvára mindegy, hogy hova teszem az X-em, éppen melyik hibára. Eddig tűrtem, csendben voltam, de ez most fontos. Ne lopjátok okbet, az a madzag már így is szoros. Kurvára mindegy, hogy Orbán, Gyurcsány vagy Soros. Felőlem akár a második fáraó is lehetne most soron. Aminek számítani kell, melle, hogy ne hajjon éhen az orvos. Vagy hogy minimálbér helyett normálisan kapjon a boltos. Az a baj, hogy itthon hiába vagy jó, hiába vagy szorgos. Ezeknek nem számít a becsületük, mennyire foltos. Jártál már valamelyik közvetlen szomszédbeli országban? Nézd meg őket, nekik nem kell leszopni magukat keresztbe hosszába. Plakátok az utcán, a kamu hírek terjesztése most a menő. De az, hogy az oktatás fejlődjön, az már sajnos kurvára nem nyerő. Diplomával mennek utcát söprögetni az emberek, hogy ne halljanak éhen. Azok a faszopok meg ott ülnek a parlamentben havi 1 milliós béren. Ha ma születik gyerekem, mit mondjak neki, mi legyen? Ha nagy lesz, legyél orvos, vagy legyél tanárom, motiváljam, hogy legyen rakesz. Mert hát nem vagyok gázszerelő, vagy egyik jó barátja annak a bandának. Remélem az öreg bajszósz diktátor hagyott ezeknek helyet abban a kamrában. Eddig tűrtem, csendben voltam, de ez most fontos. Ne lopjatok többet, az a madzag már így is szoros. Kurvára mindegy, hogy Orbán, Gyurcsány vagy Soros. Felőlem akár a második fáraó is lehetne most soron. Aminek számítani kell, lenne, hogy ne halljon éhen az orvos. Vagy hogy minimálbér helyett normálisan kapjon a boltos. Az a baj, hogy itthon hiába vagy jó, hiába vagy szorgos. Ezeknek nem számít a becsületük, mennyire foltos. Ha elmegyek arra a bizonyos népgyűlésre és szavazásra, akkor vajon rábírják a fiatalokat az itthon maradásra? Mi változik majd és mi a garancia arra, hogy a szavazatom nem ment kárba? Az adónkból megy a plakák, meg át ugye Magyarország az előre megy, nem hátra. Mindenhol épülnek a stadionok, jönnek, ha már megyék egy más hátán. De esküszöm nektek, a Covid nem volt ennyire aljas egy járvány. Lehetek én drágán gyerek, vagy az egyház egyik legkiválóbb szentje, de az biztos, hogy sok férget gyűjtött oda fel az Isten kertje. Eddig tűrtem, csendben voltam, de ez most fontos. Ne lopjatok többet, az